Ha tetszett a videó, akkor like, ha nem tetszett, akkor dislike, nekem mindegy. Na jó, sziasztok, ennyi lett volna a part 2. Most ez nagyon belaggolt ez a rész, úgyhogy itt van a gazdagok szabálya, itt pedig a csóroknak a szabálya. A csóró Barbie egyest kapott, mert loser. Szóval igen. Mondjuk hülye, szóval. Sziasztok, srácok! Visszatértem a part 2-nek, és bocsi, hogy sokáig nem volt videó, de nem értem rá, mindegy, valami dolgom volt, de most felveszem nektek gyorsan ezt a part 2-t. Úgyhogy most tokabokázni fogok part 2-vel, amint mondtam. Part 2, tokaboka. És bekapcsolok a zsolafestő zenét telomról. Telomról. Na, nem tudok beszélni. Zenét is fogjátok hallani, meg a hangomat is, jó? A zenét egy kicsikét lehalkítom, hogy ne annyira halljátok a zenét, csak a hangomat. Sziasztok, srácok, itt a Kálisz, és most tokabokázni fogok. Első rész. Azért nem hangosítom fel most a táblagépemet, mert úgy lett a táblagépem, úgyhogy újra kezdtem a tokabokat. Nem mindegy. Hogy halljátok a hangomat, úgyhogy igen, megcsinálom a házukat a Harley-nak, meg Roxy-nak, meg Barbie-nak. Úgyhogy nem tudom, hogy halljatok engem, hogy engem halljatok csak, oké? Na a zenét. Újra tokabokázni fogok. Idétek meg ilyen játékneveket, hogy mivel játszunk, mint testek le. Ha van ilyen játéketletek, akkor nyugodtan meg oszhatjátok velem. Oszhatok meg nyugodtan. Így azt is, hogy milyen játékot szerettek, meg ilyesmi. Meg akkor bla bla bla. Na,